Augusztus 22-én adták át a város új gyepmesteri telepét a Kőrösi Csoma utcában. A 22 millió forintos beruházásban épült telepen 20 kennel várja az ebeket hőszigetelt ólakkal, valamint 6 villanypásztorral ellátott kifutó, ahol jól megoldható az összeférhetetlen kutyák sétáltatása is. A konténeres öltöző, vizsgáló, raktár, víz- és szennyvízhálózat előrelépést jelent a korábbihoz képest színvonalasabb üzemeltetésben. Egy óriásit léptünk előre, hiszen volt azért gyepmesteri telep, idéglenes, nem a mi tulajdonunkon lévő, nem a város tulajdonán lévő telep, és előbb-utóbb igény is volt erre, illetve volt egy nagyon komoly elhatározás, hogy ezt a kérdést megfelelő kultúrával oldjuk meg. Aki ide most kijött, az látja, hogy ez nagyon szépen megoldódott, olyan szinten, hogy akár még majd, ha szükség úgy van, akkor bővíthető is. Pécsi Ildikó egy szívhez szóló verssel világította meg a telepre kerülő kedvencek lelki világát. Azt gondolnánk róla, gyűlöli az ember. Minden újabb arcban új fájdalmat sejtett, többé nem tud hinni a simogató kéznek, mézes mázos szavak hozzá el nem érnek. De nem így van. Ő kutya. Bízni fog a sírig, bízni azokban, kik gépnek tekintik. Csalódások mellett más is van szívében. A remény, hogy végre szeretetben éljen. Én azt hiszem, hogy aki ide kerül, annak szerencséje lesz. Köszönet érte mindenkinek, mindannyiótoknak, mindenkinek, és hát kérjük, hogy segítsenek tovább is, hogy tovább működhessen ez a gyűlölet. A gazdira nem találó kutyákat a törvény szerint 6 hónap után el kell altatni, így nagyon fontos az örökbefogadás, és fontos az önkéntesek munkája a telepen, melynek segítésére várják a támogatók befizetéseit a Gödöllői Állatotthon Egyesület aktivistái, mondta el Radnóti László, az egyesület elnöke. Az üzemeltető részéről Lantai Csaba, a Vüszi Kft. Igazgatója invitálta a vendégeket, köztük Szűcs Lajost és dr. Bodó Szilárdot, városunk díszpolgárait is, a 10 órai kutyaeltetésre, ahol még adományokból vásárolt fogápoló jutalomfalatokat is kaptak a telep lakói.